föl, nézzük meg mi van ott fönn a tetőn. Gyere, Dorcsi! Már melegen van. Akkor jó. Melegen van, anya. Anya, segítesz oda menni a pályékhoz. Nem. De te úgyis fel tudsz menni. Anya, menjél csak el! Ha lemegyünk a tóhoz, nem? Ez milyen áldása. Aha, menjünk le. Mehetünk. Mehetsz. Futás. Anya, szabadok, hogy meg tudom csúszni. Az biztos. Én már megcsúsztam a dobozon. Én ezen miért nem csodálkozom? Apa, Igen? felmegyünk mi hárman ide? Menjünk. Anya, vinnéd a kardin. Mert meleg. Mindjárt a lényeg. De ne essetek, Dorcsi.